Villamos energetikáról szabadon. Tari Gábor. Végzettsége villamosmérnök. 1994-től a Magyar Villamosművek Hálózatfejlesztési Osztályának vezetője. 2004-től a Magyar Villamosenergia-ipari átviteli rendszerirányító Zrt. Hálózati igazgatója, majd átviteli igazgatója. 2008-tól a Mavir Zrt. Vezérigazgatója lett. Szakmai vezetése alatt a magyar átviteli hálózat olyan korszerű, az európai előírásoknak mindenben megfelelő eszközparkká fejlődik, mely magas színvonalon garantálja a hazai áramellátás biztonságát és a versenypiaci áramkereskedelem infrastrukturális feltételeit. Én egy erőmű lakótelepen nőttem föl, tehát én ilyen értelemben egy úgynevezett iparági gyerek vagyok. A szüleim, a bátyám egy erőműben dolgoztak. Én 14 éves koromban, tehát még általános iskola 8. osztály, azt mondtam, hogy én villamosmérnök leszek. És ami nagyon érdekes még a szakmán belüli választás kapcsán, az az, hogy ugye főleg már az egyetemen, ott különböző szakokat lehetett, hogy 3 fő szakirány között lehetett választani. Én azon kevesen közé tartoztam, ez köszönhető részben a technikumnak, részben ennek az erőműves családi múltnak, azon kevesek közé tartoztam, akik az erős áramú villamosmérnöki szakot választották. Kérdése volt, hogy oda mehetek-e, mert örültek, hogy egyáltalán voltak emberek, akik oda jelentkeztek, és én ezt azóta se bántam meg. A kihívás az volt, hogy értsem meg azt, amit csinálok, és én ehhez akkor nagyon sok segítséget kaptam, tehát nekem nagyon nagy szerencsém volt ebben a vonatkozásban is. Voltak olyan nem sokkal idősebb, de idősebb kollégáim, akik szépen lassan bevezettek ebbe a szakmába. Tehát nekem akkor az volt a kihívás, és egész életemet azért ezt követte végig a különböző pozíciókban, hogy értsem is, amit csinálok, ne csak csináljam. A legnagyobb kihívás ma az egyesített európai rendszer működtetése, és olyan szempontból való jó működtetése jelenti, ami az úgynevezett piaci kihívásoknak való megfelelést. Az nagyon nagy dolog, hogy érdemi nagy üzemzavar a magyar villamosenergia rendszerben az elmúlt 20 évben nem volt. Az a legnagyobb siker, hogy ma a magyar villamosenergia rendszerrel elmondható, hogy európai összehasonlításban is megállja a helyét, bizonyos tekintetben még jobbak is vagyunk néhány úgynevezett nyugat-európai országnál. A legdöntőbb feltétel, a legdöntőbb tényező itt abban, hogy mi viszonylag jó vállalat vagyunk, az az, hogy érzi mindenki felelősségének súlyát, tudja mindenki, hogy amit csinál, annak eredménye van, akár pozitív, akár negatív, oda kell tennie magát, és segítenie kell mindazokat, akik ebben őt is segítik. A feladat az, ami talán leginkább ott tartja az embereket, és leginkább azt az érzetet kelti bennük, hogy fontos emberek olyan helyen vannak, ahol meghatározó a tevékenységük, és meghatározó lehet a tevékenységük. És nagyon sokat számít az is, sokat lendített a munkánkon, hogy mi most egy székházban dolgozunk. Az a durván 300 ember, aki itt Budapesten dolgozik, az most már 2 éve végre egy irodaházban tud dolgozni. A vezérigazgatóként az ember már lényegesen kevesebb szakmai kérdéssel foglalkozik. Nagyon sok olyan szempont van, ahol már nem a szakmai tudás számít alapvetően, hanem az, hogy az ember hogyan tudja megteremteni a működés feltételeit, hogyan tudja ehhez a környezetet igazítani, hogyan tudja ehhez jó értelemben véve a kapcsolatokat kialakítani. Tehát a mai kihívás az már nem alapvetően szakmai, hanem inkább már egy ilyen menedzser szemléletű kihívás. Az én szakmám, ha ezt jól csináljuk, az olyan, amelyiknek nagyon jelentős kihatása van, vagy lehet, pozitív és negatív értelemben is a gazdaság működésére. Ez egyik oldalról egy nagyon nagy kihívás, nyilvánvalóan, nagyon nagy felelősség. Hát másik oldalról, ha meg ez jól megy, akkor egy nagyon komoly sikerélmény is.
fontos, amit csinálunk, hogy ez, amit csinálunk, ha nem jól csináljuk, komoly negatív következményekkel lehet, és az, amit csinálunk, azt elismerik, azt látják máshol is, és az elismerés, ez egy komoly visszajelzés is, és ez mint motiváló erő jelentkezik. Nem lehetünk konzervatívak. Ez a szakma hajlamos konzervatívnak lenni, föl kell tudnunk készülni a meglevő kihívásokra, és föl kell tudnunk készülni a ma még nem ismert új kihívásokra is. Ez az, ami a legnagyobb feladat ma egy rendszerirányító előtt és egy Amavir előtt is.